Tavaly ide, csak úgy szépen elsuhantunk, mert ide oda csúszkáltunk az úton. De most szinte cselepesre van kiszáradva. Igen. De jobb is így, gyorsan. Pumika is itt van velünk, itt alszik. Igen, itt van. Ja. Kamarázás, hogy itt bármely? Itt van egyik egy másik oldal. Már nem mérünk erre, de legalábbis nem szeretném. Nem tudom elmondani. Was ist? Nézd milyen szép. Szép, nem. Zavartalan víz. Zavartalan víz. Az meg szemben a libás. Csak annyit a cserni. Nincs el. Tudok kijönni, de hogy mire megyünk hova. Tehát nincs oda csapat. A boltok is azt. Felénk is szárad a kukorica, de ami itt van. Ott vagyok, eddig 270 km-re vagyok. 270. Ilyen a kukorica. Román határtól 50 km-re. 40 van, most 44 van kint. Tavalyi esős időhöz képest. Fél 11 van. Ja. Nem örülök meg, hogy ez feljött. Itt is van egy holtág, de tele van béka, lencse, nem tudom mivel. Teljesen be van zöldülve. Volt egy házikó régen, egy maminak itt a háza, nem tudom én. Itt van benőve, de a súlyba le van. Itt vagyunk, nem egy vagyunk, nem is van a hely. Megérkeztünk a tetsző helyére. Pedig csodáltam, hogy itt vagyunk. Válunk a helyünkre. Hogy kínálni, hogy ne süssön el a nap. Így szembe be. Jó. Na, elérkeztünk itt a hányszélre, voltam ma szívat gyűjteni, és úgyhogy indulok visszafelé, mert nagyon meleg van.
Étrózatos melegben. Indulás közbefelé. Na, ez is megvan. Hát egy legközelebben nem is jövök majd, de csak egy jó pár évtized vagy év múlva. Mert régen miért nem történik semmi lényegében változás. Viszont forgászat szempontjában nagyon jó hely lenne. Ez biztos. Itt vagyok. Várnak rám. Aha. Tettem, amit tudtam. Annyi volt, Hát